piros üvegem. Most télen gyöngyéletem, Balog Ádám a nevem, a vitéz vagy jár velem. Fakolóvam húzza, rajta vizét átússza, császárt, hogyha megkapom, Bécs várában ugratom. Sándor felkosogorom, assza ide a borom, harc után a szomjazom, az áldomást megiszom. 3 éjjel, 3 nap, nem elég a lábamnak, bárcsak ez az éjszaka, Szent György napig tartana. Farsang 3 napjában nem vittél el a táncba, ha nem vittél a táncba, nem öntesz meg húsvétra. Elment Farsang, itt hagyom,